Szeretem a hazámat. Szeretem az igazságot. Szeretném, ha az országot végre olyan emberek irányítanák, akik tisztességesek. Nem csak magyarul beszélnek, de szívük mélyén is magyarok. Szebb jövőt, igazi szabadságot akarok. Tavaly szavaztam először, akkor a Jobbikot választottam. Most is oda teszem az X-et. Az önvédelemhez mindenkinek joga van. Nem adjuk meg magunkat. Miért választom a Jobbikot? Azért, hogy ne süllyedjünk el az Unióban. Hogy a dübörgő gazdaságot felszámoljuk. Azért, hogy ne vegyenek el mindent a bankok, hogy a cigánybűnözést megfékezzük. Azért, hogy ne raboljanak ki a multik, hogy legyen végre kemény elszámoltatás. Azért, hogy legyen végre valódi rendszerváltás. Kaptunk már eleget, jobbról is, balról is, de ami nem öl meg, az megerősít. Egyetlen ember sem gondolta, hogy megnyerhettem az EB-t, csak én. Nem csoda volt, csak meglepetés.